Köszönjük, hogy ismét itt vagy 6 év után. Az első táborban is te voltál az egyik első vendégünk, és most a 10. táborban is itt vagy. Hogyan változott a te politikai látásmódod és a személyed ez alatt a 6 év alatt? Hát azóta egy országos médiumá vált a Partizán, meghatározó jelentőségünk lett, tehát az én életem az fenekestül felfordult, de azt remélem, hogy azért nyilván az alap, nem tudom, beállítódásomban azért sok minden nem változott. Most már én újságíró vagyok, akkor azt hiszem, hogy még talán ilyen épp az aktivista létből kifele, az újságíró létbe befele tartó állapotomban kaptatok el. Most szilárdan, mint újságíró tudok előttetek állni. Volt a legviccesebb vagy legkínosabb pillanatod élőadásban? Hát az mindig nagyon vicces, amikor mondjuk élőadásban technikai problémákat kell megoldani, és még mit én beszélek a kamerába, és akkor oldalt kúsznak a technikai stáb tagjai, hogy nem tudom, valami papírokat elhelyezzenek, vagy nem tudom, valamit megoldjanak. Tehát, hogy kb. Úgy kell tennem, mint hogyha körülöttem nem borulna éppen föl a stúdió. Az nekem mindig vicces tud lenni, vagy utólag visszanézve mindig vicces, hogy ez ennyire nem jön át a képernyőn, mert közben meg tök profi a stáb. Melyik partizán munkára vagy a legbüszkébb? Egyetlen tudok kiemelni, tehát tényleg mostanra már annyi mindent csinálunk, hogy, és annyi mindenben lehet örömömet lelni, hogy nem tudnék egyet kiemelni, nem is lenne sem igazságos, sem igaz, abban az értelemben, hogy eltorzítaná a percepcióját a partizános munkának. Egész az intézményre, tehát azokra az emberekre, akik ezt működtetik, és arra, hogy egy ilyen rendkívül nehéz helyzetben tényleg nagyon, tehát kívülről csak a kihívások érkeznek kb., és mégis tud működni, és tényleg ennyi ember támogatásából tud működni, ennyi embernek az érdeklődését tudja kielégíteni, tehát ez egy iszonyatosan megtisztelő és rettenetesen inspiráló helyzet. Az intézményre és az intézményt működtető emberek közösségére vagyok büszke.